Vannak sorozatgyilkosok, akik éveken keresztül bujkálnak, hamis személyazonosságot használnak, vagy gondosan megtervezik minden egyes gyilkosságukat. És vannak olyanok is, akik éppen azért tudnak hosszú időn keresztül ölni, mert senki sem gondolja róluk, hogy gyilkosok lehetnek. Charles Cullen esetében a legmegdöbbentőbb rész talán éppen ez volt. Nem egy sötét sikátorban vadászott áldozatokra, nem is ismeretlen embereket követett haza, és nem kellett betörnie sehova. Ápolóként dolgozott amerikai kórházakban, ahol a betegek és családtagjai pontosan azért bíztak benne, mert azt hitték, hogy az életük megmentésén dolgozik. Cullen pedig ezt a bizalmat használta fel arra, hogy betegeket öljön meg. 16 éven keresztül járt a New Jersey és Pennsylvania kórházait, miközben újabb és újabb munkahelyeken tűntek fel gyanús halálesetek. Amikor végül 2003-ban elfogták, azt mondta a nyomozóknak, hogy akár 30-40 ember haláláért is felelős lehet. A későbbi nyomozások legalább 29 gyilkosságot tudtak hozzá egyértelműen kötni, de azt a mai napig nem lehet biztosan megmondani, pontosan hány ember halt meg a keze által. Charles Edmund Cullen 1960. február 22-én született New Jerseyben, West Orange városában. Élete már egészen fiatalon komoly nehézségekkel indult. Édesapját még csecsemő korában elveszítette, édesanyja pedig akkor halt meg, amikor Cullen még 17 éves volt. A családon belüli veszteségek és az egyre súlyosbodó lelki problémák hosszú időn keresztül kísérték az életét. Később Cullen maga is beszélt depresszióról, öngyilkosságról, és arról, hogy életének jelentős részét valamiféle ködös, elszigetelt állapotban élte. Ezek a körülmények azonban természetesen nem magyarázzák meg a későbbi gyilkosságukat. A legtöbb depresszióval vagy mentális problémával küzdő ember soha nem követel erőszakos bűncselekményt. Cullen történetének megértéséhez ezért nem egyetlen okot kell keresni, hanem azt a különös személyiséget és azt a kórházi rendszert kell vizsgálni, amelyben évekig képes volt működni anélkül, hogy időben megállították volna. Cullen 1986-ban vált hivatalosan ápolóvá, az első pillantásra szinte teljesen ellentmond annak, amit később tudtak meg róla. Az ápolói munka bizalmi hivatás. Az ember olyan betegek közelébe kerül, akik gyakran kiszolgáltatottak, gyengék, gyógyszereket kapnak, és sokszor azt sem tudják pontosan, hogy mi történik körülöttük. Cullen pedig megtanulta ennek a rendszernek minden fontos részletét. Tudta, hogyan működnek a kórház gyógyszerek, tudta, hogyan lehet hozzáférni bizonyos készítményekhez, hogy milyen állapotban vannak a betegek, és ami talán a legfontosabb, azt is tudta, hogy egy súlyos beteg halála önmagában nem feltétlen kelt azonnali gyanút. Egy intenzív osztályon sajnos természetes, hogy az emberek meghalnak. Ha azonban valaki szándékosan előidézi a halálukat, a természetes és a mesterséges halál közötti határ sokszor rendkívül nehezen felismerhető. Az első gyilkosság, amelyet Cullen később bevallott, 1988-ban történt a New Jersey állambeli Livingstonban, a St. Barnabas Medical Centerben. Egy betegnek halálos mennyiségű intravénás gyógyszert adott. Ezzel elkezdődött egy 16 éven át tartó sorozat, amelynek során Cullen több egészségügyi intézményben dolgozott. A gyilkosságok módszere változott, de közös volt bennük, hogy Cullen a munkájából fakadó hozzáférését használta fel. A betegek szervezetébe olyan gyógyszerek kerültek, amelyeknek nem kellett volna ott lenniük, vagy a szükségesnél jóval nagyobb mennyiségben kapták őket. Azonban a történet egyik különös eleme az volt, hogy Cullen nem maradt hosszú évekre ugyanazon a munkahelyen. Többször váltott kórházat, és egy idő után egyfajta sötét minta kezdett kirajzolódni. Egyik intézményből a másikba került, miközben korábbi munkahelyein már felmerültek vele kapcsolatos problémák. 97-ben a Morristown Memorial kórházból gyenge teljesítmény miatt távozott. Később a Pennsylvaniai St. Luke's kórházban dolgozott, ahol 2000 és 2002 között állt alkalmazásban. Itt már sokkal súlyosabb gyanú merült fel vele szemben. A kórházban felmerült, hogy gyógyszereket tulajdonított el, vagy nem megfelelően kezelt, és több kollégája később azt állította, hogy gyanúsnak tartotta a beteg ellátással kapcsolatos tevékenységét.
2002-ben a St. Luke'sban egyre komolyabbá vált a helyzet. Cullen gyógyszer használatával kapcsolatban vizsgálat indult, majd távozott az intézményből. Ami ezután történt, az egész ügy egyik legnagyobb rendszerhibáját mutatja meg. A gyanúk ellenére Cullen továbbra is ápolóként tudott elhelyezkedni. A későbbi vizsgálatok során kiderült, hogy több korábbi munkáltatónál is voltak olyan problémák, amelyeknek komolyabb figyelmeztető jelként kellett volna szolgálniuk. A kórházak azonban sok esetben nem osztották meg egymással a gyanúikat. Cullen így nem úgy lépett tovább egyik intézményből a másikba, mint egy már bizonyított gyilkos, hanem úgy, mint egy problémás, de továbbra is foglalkoztatható ápoló. Ez tette lehetővé számára, hogy folytassa. ...2002. szeptemberében Cullen a Somerset Medical Center kritikus betegellátással foglalkozó részvegén kezdett dolgozni Somerville-ben, New Jersey-ben. Ez lett az a hely, ahol végül minden összeomlott körülötte. A Somersetben Cullen több olyan beteghez is hozzáfért, akiknek az állapotát folyamatosan figyelték, és akiknek a gyógyszerelése részletesen dokumentálva volt. Egy idő után azonban az intézmény dolgozóinak feltűnt, hogy bizonyos betegek labor eredményei nem magyarázhatók egyszerűen a betegségükkel. A gyanú középpontjában olyan gyógyszerek kerültek, mint a digoxin és az inzulin. A digoxin különösen fontos szerepet játszott az ügyben. Szívbetegségek kezelésére használják, de túlzott mennyiségben súlyos, akár halálos szívritmuszavarokat és egyéb életveszélyes állapotokat okozhat. A probléma az volt, hogy egy kórházban a gyógyszerek használata önmagában nem rendkívüli. A kérdés az volt, miért jelent meg bizonyos betegek szervezetében olyan mennyiség, amelyre nem volt megfelelő orvosi magyarázat. A Somerset Medical Centerben 2003 tavaszán már több gyanús esetet vizsgáltak. A kórházi labor eredmények között olyan eltérések jelentek meg, amelyek miatt felmerült, hogy valaki szándékosan adhatott be gyógyszereket a betegeknek. A nyomozás azonban kezdetben nem úgy zajlott, mint egy klasszikus gyilkossági ügyben. A kórház először belső vizsgálatot folytatott, és külső szakértő segítségét is kérte. Stephen Marcus a New Jersey Pollution Information and Education System, vagyis a New Jersey mérgezési információs és oktatási rendszer vezetője a rendelkezésre álló adatok alapján arra figyelmeztette a kórházi vezetést, hogy valószínűleg nem egyszerű orvosi hibával, hanem szándékos emberi beavatkozással állnak szemben. Ennek ellenére a rendőrség értesítése nem történt meg azonnal, és ekkor következett be az a haláleset, amely végül az egész ügyet mozgásba hozta. 2003. június 28-án a Somerset Medical Centerben meghalt Florian Gall tiszteletes. Gall 68 éves volt, és családja szerint állapota a halála előtt javulni kezdett. Nem úgy tekintettek rá, mint akinek feltétlenül meg kell halnia. Aztán hirtelen szívleállás következett be. A család első pillanatban természetesen azt gondolta, hogy a betegség végül legyőzte őt. Később azonban a vizsgálatok során kiderült valami, ami egészen más irányba terelte a történetet. Ugyanis Gall szervezetében a digoxin szintje a korábbi méréshez képest drámaian megemelkedett. A gyógyszerből olyan mennyiséget találtak, amely nem illett bele a korábbi kezelésbe. Ekkor már nem lehetett egyszerűen arról beszélni, hogy egy beteg állapota váratlanul rosszabbodott. Valakinek hozzá kellett férnie a gyógyszerhez. A nyomozás során Charles Cullen neve egyre többször került elő. Különösen gyanús volt, hogy olyan gyógyszereket is igényelt vagy keresett a kórház rendszerében, amelyek nem voltak szükségesek az általa ellátott betegek számára. Olyan páciensek adataihoz is hozzáfért, akik nem feltétlenül tartoztak közvetlenül hozzá. A gyógyszerkiadó rendszer adatai pedig olyan mintázatokat mutattak, amelyek tovább erősítették a gyanút. A hatóságok végül 2003. októberében kapták meg a hivatalos értesítést. A rendőrök számára azonban ekkor még nem volt egyszerű feladat bizonyítani, hogy Cullen valóban gyilkos. A kórházban történt halálesetek egy részénél ugyanis nem állt rendelkezésre olyan bizonyíték, amely egyértelműen kimondta volna, hogy az áldozatot megölték. A betegek eleve súlyos állapotban voltak, egy intenzív osztályon pedig egy hirtelen szívleállás vagy összeomlás önmagában nem feltétlenül szokatlan. A nyomozók ezért egyre mélyebbre ástak Cullen múltjában, és ahogy egyre több kórház, egyre több beteg és egyre több furcsa haláleset került elő, egyre világosabbá vált, hogy a Somerset Medical Center valószínűleg csak a történet egyik állomása volt. A nyomozók végül Cullen egyik munkatársához, Amy Lovrenhez is eljutottak. Amy ugyanazon az intenzív osztályon dolgozott, és Cullen egyik közeli munkatársa bizonyos értelemben barátja volt. Ez tette az egész helyzetet még nehezebbé.
Amy nem egy távoli ismeretlen férfit látott a kórházban, akiről könnyű lett volna elképzelni, hogy gyilkos. Cullen pedig olyan emberként ismerte, akivel együtt dolgozott, akivel beszélgetett, és akivel bizonyos dolgokat megosztott. A nyomozóknak azonban egyre több okuk volt azt feltételezni, hogy Cullen valójában az a személy, akit keresnek. A hatóságok számára ekkor egy komoly probléma maradt. Hogyan lehet rávenni egy gyanúsítottat arra, hogy beszéljen, amikor nincs végelegendő közvetlen bizonyíték minden egyes gyilkossághoz? A nyomozásban ezért Cullen munkatársainak és a kórházi adatoknak kulcs szerep jutott. A cél az volt, hogy a férfi saját szavaival mondja ki azt, amit a bizonyítékokból más sejteni lehetett. 2003. decemberében a nyomozók letartóztatták Cullent. A férfit a Somerset Medical Center egyik betegének meggyilkolásával és egy másik beteg megölésének kísérletével vádolták meg. Aztán valami történt, amire a hatóságok valószínűleg még ekkor sem számítottak teljesen, ugyanis Cullen beszélni kezdett. Azt állította, hogy az elmúlt 16 év során 30-40 beteg halálában lehetett szerepe. Az első híreben ez a szám már önmagában sokkoló volt. Egy ápoló, aki hosszú éveken keresztül kórházról kórházra járva dolgozott, most arról beszélt, hogy tucatjával ölhetett meg betegeket. A nyomozók előtt pedig nem egyszerűen egyetlen ügy állt, hanem egy egész életút, amelyet újra kellett vizsgálni. Cullen saját magyarázata különösen nyugtalanító volt. Azt mondta, hogy sok esetben a betegek szenvedésének akart véget vetni. Úgy állította be a saját cselekedeteit, mint a bizonyos betegeket a szenvedéstől akart volna megszabadítani. Ez azonban nem jelentette azt, hogy minden áldozat a haldokló beteg lett volna. A későbbi ügyek között olyan emberek is szerepeltek, akiknek az állapota nem indokolta a halált, és akiknek családja szerint egy javulásra is volt esélyük. Florian Gall például a hozzátartozók szerint nem volt olyan állapotban, amelyben a halál közvetlenül várható lett volna. Cullen vallomásai során ráadásul nem mindig tudott következetesen beszámolni a történtekről. Azt mondta, hogy életének bizonyos időszakai ködösek számára és egyes gyilkosságokra nem emlékszik pontosan. Volt, hogy egy adott kórházban történt halálesetekhez először nem akarta kötni magát, majd amikor a nyomozók elé tárták az orvosi dokumentációt, elismerte, hogy közel lehetett hozzájuk. Ez különösen nehézzé tette a hatóságok dolgát, hiszen egy vallomás önmagában még nem jelentette azt, hogy minden egyes halálesetet bizonyítani is lehet. A nyomozók ezután visszamentek Cullen korábbi munkahelyeire. Kórházak sora, amelyek között Cullen éveken keresztül mozgott. Minden egyes helyen felmerült a kérdés. Hány beteg halt meg akkor, amikor ő szolgálatban volt? Hány haláleset volt gyanús, hány esetben hiányzott a megfelelő gyógyszerelési magyarázat, és ami talán a legfontosabb, hány olyan beteg volt, akinek a halálát egyszerűen természetesnek fogadták el? A válaszok egyre súlyosabbak voltak. Cullen 2004-ben New Jerseyben és Pennsylvániában vallotta magát bűnösnek. A vádalkóval elkerülte a halálbüntetést, de a 29 bizonyított gyilkosság miatt érete végéig börtönben marad. Ő maga 30-40 áldozatról beszélt, a becslések szerint azonban a valós szám jóval magasabb lehet. Története mégsem csak a gyilkosságok száma miatt nyugtalanító, hanem azért is, mert rávilágított az egészségügyi rendszer súlyos hibáira. Cullen 16 év alatt több kórházban is dolgozott, bár több helyen gyanússá vált, az intézmények nem osztották meg egymással az információkat, így egyszerűen továbbállhatott egy újabb munkahelyre, ahol a betegek és a kollégák újra megbíztak benne. Nem használt fegyvereket és nem rejtette el holttesteket, gyógyszereket adott be, a halálesetek pedig hétköznapi állapotromlásnak tűntek. Végül nem egy látványos rendőri akció buktatta le, hanem a kórházi adatok, laboreredmények és halálozási minták elemzése. Ügyéből Charles Grieber írt könyvet, 2022-ben pedig film is készült a Jó ápoló címmel. Charles Cullen legnagyobb fegyvere az a bizalom volt, amellyel a betegek fordultak felé, és éppen ezt tette őt az egyik legveszélyesebb elkövetővé.